Fordító és a film nézői ezúton szeretnék kifejezni a köszönetüket az Universe Center filmgyárnak, Elhoff úrnak, a film producerének, valamint Jarigina úrnőnek, s mindazoknak, akik a film készítésében közreműködtek, hogy Jézus Krisztus földi életének legfőbb állomásairól, születéséről, megkereszteléséről és keresztfeszítéséről az érdeklődő nagyközönség, így a magyar ajkú nagyközönség számára eleddig elérhetetlen adatokat tettek hozzáférhetővé azon földi hallandók számára is, akikre az Orosz Föderáció joghatósága nem terjed ki. Annál is inkább, mivel Jézus Krisztus nemzetközi jogilag mind a mai napig de jure is az apostoli Magyar Királyság államfője, mely soha egy pillanatra sem szűnt meg létezni, így fennhatósága közvetve, de jelen esetben élete mozzanatainál fogva közvetlenül is kiterjed Föld valamennyi országára, így az Orosz Föderációra is. A fordítás tudományos kutatásokat is szolgál, így a filmre való hivatkozás megkönnyíti a felismeréseink ismertetését. Ez a film nem minősül történelmi, de még kevésbé hittudományi kutatásnak. Legnagyobb valószínűséggel inkább művészettörténeti áttekintés a középkori festészetben és grafikában kódolt üzenetekről, amely a szerzőt váratlan történelmi következtetésekre vezette rá az új kronológia keretében, amely sikeresen fejlődik ma két kiemelkedő oroszországi tudós, Anatolij Fomenko és Gleb Noszovszky munkájának köszönhetően. A filmben a közös alapvető tudományos anyagaikat használtuk. Első rész, Jeruzsálem. Arról, hogy Jézus Krisztus feltételesen a időszámításunk 12. századában született, s nem pedig az elsőben, amint azt a történészek állítják, mi már tudjuk az előző nem létező 1000 év című filmünkből. Lehet, hogy tévednek az Isten fia tevékenysége helyszínének meghatározását illetően is, ha ilyen könnyen elhiszik a születésének a hibás dátumát is. Íme idézett Máté evangéliumából. Második fejezet. Amikor a júdeai Betlehemben Heródes király idejében Jézus megszületett, bölcsek jöttek napkeletről Jeruzsálembe, és kérdezősködtek, hol van a zsidók újszülött királya. Láttuk csillagát napkeleten, s eljöttük, hogy bemutassuk neki hódolatunkat. Mintha minden igaz lenne, Jézus Krisztus az evangéliumokat írók szerint valóban Betlehemben született. Ez ma mindenki előtt ismert, egyet kivéve. Tekinthető-e a Palesztinában, a közel-keleten található Betlehem annak a bizonyos bibliai Betlehemnek? Még a futó pillantás is a középkori festőművészek vásznaira Jézus Krisztus születése tárgykörében mutatja azt, hogy az evangéliumi betlehemi táj nincs összhangban azzal a palesztin városkával, amelyet az arabok az idők kezdete óta Beit Lehemnek neveznek. Természetesen tehetnek nekünk elnevezést, a középkori festőművészek úgymond nem igazodnak a történelmi hitelességekhez a bibliai események visszaadásában. Mindegyik festőművész a vásznain azt a tájat ábrázolta, amely a környezetében élt. Ez lehet, hogy így volt bizonyos építészeti részleteket, ruházatokat, kellékek megfestésekor. De ami a tájat illeti, valamennyi régi festőművész a lakóhelyétől függetlenül Betlehemet úgy ábrázolja, hogy a háttérben tengerszoros vagy tenger van, amelyet magas sziklás hegyek öveznek, amelyet vad és buja növézet nőtt be.
Kiderül, hogy valamennyien kitűnően tájékozottak voltak Krisztus születési helyéről, és Betlehemet éppen úgy ábrázolták, mint ahogyan azokban a távoli bibliai időkben kinézett. A Beit Lehem nevű kis palesztinai helységnek, melyet később ravaszul átkereszteltek Betlehemnek, semmiféle köze sincs a megváltó születéséhez. Ez a kis város száraz dombos homokköves sivatagban található, semmilyen vad és buja növényzet, semmilyen tengerszoros vagy tenger Beit Lehem közelében nincs és soha nem is volt. Aki középiskolás szinten ismeri a földrajzot, az ezt alá tudja támasztani. Forduljunk ismét Máté evangéliumához, 2. fejezet, 13-tól 11. vers. Azután, hogy elmentek, megjelent Józsefnek álmában az Úr angyala, s ezt mondta neki: kelj föl, fogd a gyermekedet és anyját, menekülj Egyiptomba, s maradj ott, amíg nem szólok, mert Heródes keresi a gyermeket, meg akarja ölni. Fölkelt, s még ekkor éjszaka megfogta a gyermekét és anyját, s elmenekült Egyiptomba. A középkori festőművészek erről az evangéliumi jelenetről elég sok festményt, metszetet és templomi falfreskót készítettek. S mindenhol ugyanazt a tenger mellékei tájat látjuk, illetve partközeli sziklás hegyeket, amelyet vad s buja növényzet borít. Felvetődik a kérdés, hogy melyik Egyiptomba menekült a Szent Család Heródes király elől. Akkor hol volt, és a legfontosabb, honnan menekültek? Az ábrázolásból ítélve nyilvánvalóan nem közel-keleti Palesztinában. Lehet, hogy Egyiptomnak azokban a régi időkben valamelyik másik országot hívták, vagyis az igazi Betlehem nem lehetett a víz nélküli homoksivatatakban. Az arab Beit Lehem nevű kis helység átkeresztelése a bibliai Betlehemmé még csak nem is vallásos, hanem politikai és gazdasági jellegű volt, amely óriási hasznot húzott a bibliai szent helyekre irányuló keresztény zarándok seregből és idegenforgalomból. Továbbá Máté evangéliumában, a 3. fejezetben, 13. és 16. versben ez olvasható. Akkor Jézus Galileából elment Jánoshoz a Jordán mellé, hogy megkeresztelkedjék, és megkeresztelkedése után Jézus nyomban feljött a vízből. Akkor megnyílt az ég, és látta, hogy az Isten lelke, mint galamb, felszállt és fölé ereszkedett. Nézzék meg figyelmesen Domenico freskóját, Krisztus megkeresztelkedése. Nem olyan modern festőművész festette, aki őszintén hiszi, hogy ez az esemény a jelenlegi jordániai és Izrael területén történt, hanem olyan középkori festőművész, aki még nem tudott arról, hogy a megváltót egyszer majd napjainkban sikeresen a közel-keleti helyszínhez kötik majd. Ezért azt a helyet rajzolta meg, ahol valójában megtörtént az evangéliumi esemény, az Úr megkeresztelkedése. Ugyanaz a tenger mellékleti táj, illetőleg sziklákkal, amelyeket beborít a vad és buja növényzet, tengerszoros vagy öböl a kompozíció hátteré mélyén. Az Isten atyát körülvelő angyalok, akik leeresztik az Isten lelkét galamb képében az Isten fiára, aki fogadja a keresztséget keresztelő Szent Jánostól. Igaz, a cselekmény helyszíne valamiért nem felel meg annak az arcnélküli tájnak, amelyet ma a keresztény zarándokoknak szent földként mutatnak be, ahol Jézus keresztélték meg Izraelben s Jordániában. Hová tűntek azok a helyek, illetve táj sziklái, amelyet vad és buja növényzet borított be? Eltűnt a tenger is az öböllel együtt, mely a tengerfenéket átalakította víz nélküli sivataggá, koszos, időről időre kiszáradó folyócskává, az El Kiberivé, amely később átkereszteltek Jordánnál. Lehetséges, hogy az ilyen nem kellemes természeti jelenség valamikor megtörtént a jelenlegi Izrael, Jordánia és Palesztina területén.
De akkor erről tudósítaniuk kellett volna bennünket a régi krónikáknak vagy más írásos forrásaiknak, de ilyen közlések nincsenek és soha nem is voltak. Azaz ez azt jelenti, hogy az akkori távoli bibliai időkben a közel-kelet ugyanolyan víz nélküli és kiszáradt volt, mint ma is, s ebben a nap által kiégetett sivatagban aligha volt található az Isten által Mózesen keresztül a zsidóknak adott ígéret földje. A Bibliában Mózes második törvényében 32. fejezetében ezzel kapcsolatban a következő olvasható. Ugyanezen alapon így szólt az Úr Mózeshez: menj fel az Abrahim hegységben, Nebo hegyére, amely Moab földjén, Jerikóval szemben van, és nézd meg Kánaán földjét, amelyet Izrael fiainak adok birtokul. Egyiptomból elmenekülvén Izrael sokat szenvedett népe, hosszas hánkódás, nélkülözés és szenvedés után végre az Úrtól megkapja, érdemleges ellentételezést kap, az ígéret földjét. Ami a lényeget tekintve földi paradicsom volt, azonban ezekre a szent helyekre tekintve a jelenlegi Izraelben, Palesztinában és Jordániában aligha alakul ki bárkiben is az a képzelettársítás, hogy ez a földi paradicsom. De térjünk vissza a keresztelkedés tárgyköréhez. Ismét csak ellentmondhatnánk azzal, hogy a festőművészet lényegét tekintve felelőtlen népség. A képeiket nem természet alapján festették, hanem intuícióval. Minél élethűbben volt megfestve a táj a festővásznaikon, annál drágábban adhatták el. Lehet, hogy ez így is van, de van egy olyan nagyon fontos körülmény, ezek az ábrázolások nem egyszerűen világi képek voltak, amelyek a gazdag emberek udvaraiknak belső terét díszítették, hanem megrendelt vásznak vagy falfreskók, amelyek a régi keresztény templomok és székesegyház falát díszítették. Az egyház pedig, mint ismeretes, minden időben nem engedhette meg magának olyan bűnt, mint Jézus Krisztus életének hitelesen ábrázolásában, a Szentírás kánonjaitól való eltérést. Ezért az Úr megkeresztelkedésének valamennyi középkori ábrázoláson ugyanazt a tájkép van jelen valamilyen tengermelléke hegyes országban, ahol tulajdonképpen valamikor meg is történtek az evangéliumi ismert események. De a keresztények, zarándokok és turisták az egész világból mind a mai napig a közel-keletre utaznak, hogy megtekintsék a Jézus Krisztus életéhez kapcsolódó állítólag szent helyeket. És ez már régen bevétel Izrael és Palesztina Jordánia számára, akik hiszékeny turisták és zarándokok zsebére egészítik ki a költségvetéseiket. Ma Jézus hivatalos megkeresztelkedése helyének Bethánia számít Jordánia területén. A Holtengertől nem messze helyezkedik el a helyi legenda szerint Bethániában a Jordántól túl élt keresztelő Szent János az El Kibere kiszáradt medrében, amelyet Jordánnál kereszteltek át keresztelő Szent János és Szent Ili templomától nem messze Adharéban, arabul Tel Mariez. Meg van határozva az a hely, ahol állítólag keresztelő Szent János megkeresztelte Jézust. Ez a hely a zarándokok és a keresztények körében különösen nagy tiszteletnek örvend. Viszonylag tiszta vízzel megtöltött, nem túl nagy fürdőt jelent ma, amelyet festőnien díszítettek az ide szállított régi kövek, amelyek tanúsítják, amint azt a helyi kutatók állítják, azokat a legendás biblia eseményeket. De megfürödni ebben a szent fürdőhelyben nagy megtiszteltetés bármilyen zarándokok számára, azonban mind a mai napig áldásviták folynak arról, hogy valójában hol is keresztelkedett meg Jézus. Ilyen hely a Jordántól El Kibérben ma kb. 5 van, de jordániai régészek, akik kiásták a kőfürdőt, azt állítják, hogy 2000 évvel ezelőtt a Jordán folyó éppen itt folyt, s éppen itt ezen a helyen keresztelte meg keresztelői Szent János Jézust. A Jordánia félállítását a Vatikán II. János pápa Pál személyében elismerte, aki hivatalos látogatáson ellátogatott Bethániába az ottani zarándokközpont megnyitási szertartására. Eddig az időpontig Jézus megkeresztelkedésének hivatalos helye a Jerikóval áttelemben lévő hely számított a Jordán folyó nyugati partján. Azonban az izraeliek, az zarándokokat és turistákat ma a
jordanit komplexumban szállítják, amelyet nemrég a partján építettek fel sikeresen az ott kialakított vizes helyen az izraeli oldalon 1968-ban a 6 napos háború után Jerikó akárcsak egész Júdea vagy Szamária Izrael ellenőrzése alá került. Hosszú idő alatt a határos Kiszir al-Jaut, amely a Tibériász tótól délre található, a Jordán folyó a Galilea tengerből való kifolyásának a helyén valójában a Kineret tó zárt katonai övezet maradt. S csak 2011-ben a Jordanit idegenforgalmi központot ottani építésének a befejezése után nyílt meg a szabad hozzáférés Jézus megkeresztelkedésének a helyéhez Izrael területén. Ezekben a napokban történt, hogy eljött Jézus a galileai Názáretből, és megkereszteltette magát Jánossal a Jordánba, amikor fölött a vízből látta, hogy megnyílt az ég, a lelket galamb alakjából leszállt rá, szózat is hallatszott az égből: te vagy az én szeretett fiam, bennetek telik kedvem. Ezek Márk evangéliumából való szavak, amelyek az emlékfára vannak felírva a Jordanit bejáratánál a világ különböző nyelvein. Naponta fogadnak több 100 000 keresztény zarándokot, akik őszintén elhiszik, hogy éppen itt keresztelő Szent János éppen ezen a helyen keresztelte meg Jézus Krisztust. A Jordanitban, amely már meg van tisztítva és meg van emelve a Jordán vízgyűjtőjében, amely sajátosságos medencére vagy mesterséges tóra emlékeztet, cserjék, bokrok és fák között, amelyek festőnéen vannak szétrakva a medence partján, tömeges keresztelkedés, a lélek és test gyógyulása folyik azon zarándokok körében, akik ide utaznak az egész világról. A Jordanit nevű izraeli újdonsült építmény nem nagyon hasonlít szent helyre, inkább szórakoztató központra, akvaparkra emlékeztet, amely fel van szerelve öltözővel, korlátokkal a vízben, amely mentén nyugodtan úszkálhatnak az idehozott kacsák, pelikánok és más madarak. A víz alatt pedig éhes nutrikák vannak, akik mindig várják a beadott kenyérfalatokat a könyörületes zarándokoktól vagy gyermekektől. Mellettük pedig kávézó van és szuverén stand, ahol élénk kereskedés folyik italokkal, szendvicsekkel, ikonokkal, keresztekkel. Ott bizonyos fizetségért cserébe fehér keresztelkedő ruhát is be lehet szerezni, korlátlan mennyiségben saját maguk s hazai barátok számára is a szent földről hozott szuverénként. A zarándokok a lelkipásztoraikkal együtt érkeznek ide, s itt velük együtt végzik a kereszténység legnagyobb titkába való szenttartásos beoltást. Azonban ez a kis hely inkább emlékeztet kulturális s pihenő akvaparkra, semmint az arab királyság mégis komoly igényeket támaszt Izraellel szemben, amely rátette a kezét a keresztény szent helyre. A zsidó államot Krisztus megkeresztelkedési helyének meghamisításával vádolja meg a Hasemit dinasztia, amely hordozza Jeruzsálem muzulmán ereklyéit őrzőjének a tiszteletbeli címét, állandóan emlékezteti az izraelieket arra, hogy éppen ő őrzi a hatalmát azon a földdarabon, a Jordán folyó partján, amely szent keresztények számára. Íme minta a keresztelkedés a Jordán folyóban bibliai történet mai értelmezéséből. A mai történészek szemszögéből a festőművész itt mindent helyesen ábrázol, meg akarnak előre győződni, akkor utazzanak el Izraelbe vagy Jordániába. Azonban Domenico középkori firenzei festőművész a közel-keletre mindent összevetve sohasem utazott el. Ezért is nem helyesen festette meg a Krisztus megkeresztelkedése című képét, mert nem tudta, hogy valójában hogyan is néz ki az El Kibere folyó, amelyet ma Jordánnak neveznek. De még ennek a szent folyónak a fényképe is, amelyet a turisták és a zarándokok készítettek, úgy, hogy a nap által kiégetett sztyeppe volt a háttérben, szintén nem helyesek, hiszen nem a Jordanit felső patymonyki dekorációját fényképezték le, hanem az igazi arab El Kibere nevű folyócskát, amelynek koszos a vize, amelyben tisztasági szempontokból sem veszélytelen megmerítkezni.
A zaránokok viszont nagyon is merítkeznek, szentül hívve abban, hogy nem kapnak el semmi fertőzés sem. Mondják meg, de csak őszintén, hogy ez a ma Szent Jordánnak nevezett zavaros kanál is hasonlít-e az igazi bibliai Jordánra? Valamennyi középkori képen és falfreskón, amely Krisztus megkeresztelkedése tárgykörének van szentelve, a Szent Jordán teljesen máshogyan néz ki. Még a régi ikonokon is az Úr megkeresztelkedése Isten kinyilatkoztatás, amely primitív, feltételesen primitív módon a festőművészek ikonfesték, mégis hegyes tájat festenek a Szent Jordán körül. A vízfolyam, amelyet magas kiálló sziklák öveznek. Íme ez a leírás szerepel a Jordánról a Bibliában. Nyissuk ki Józsua könyvét, 3. fejezet, 16-tól 17. vers. A felülről folyó víz megállt, s egyetlen tömeggé állt össze nagy távolságon egészen Szártán határáig, közben az arabok tengere vagy a Sós tenger felé folyó víz teljesen ellapadt. A nép átkelt Jerikóval szemben. A papok, akik az Úr szövetségének a ládáját vitték, száraz talajon álltak mozdulatlanul a Jordán közepén. Egész Izrael szárazon átkelt át, míg az egész nép át nem ment a Jordánon. Kiderül, hogy Izrael népe nem tudott magától átmenni bibliai Jordánon keresztül, amely számára legyőzhetetlen akadálynak bizonyult. Ezért is volt itt szükség isteni beavatkozásra. Elképzelhetjük maguknak, hogy mennyire széles és mélyen hajózható volt ez a legendás folyó. Az El Kibere nevű folyócska pedig, amelyet ma Jordánok neveznek, egész fennállása alatt még az esős időszakban sem szélesedett ki 15 méternél jobban. Azon kívül Kineretótól a Holtengerig 54 gázló számolható össze. Felmerül a kérdés, hogy Józsuénak miért kellett kérnie az Isten segítségét az ezen a jelentéktelen erecskén való átkeléshez, amelyen különösebb nehézség nélkül át lehet menni valamelyik gázlón. Még egy érdekes szemelvény a Bibliából. Királynők könyve, 2., 24 fejezet, 5. vers. S előkészítették a király számára az átkelést a Jordánon keresztül, amikor átkeltek a hajók, azért, hogy átvigyék a királyi házat és szolgáljanak neki, akkor Szemei Ger fia földre vetette magát a király előtt. A bibliai mai változatában önök már nem találják meg ezt a szöveget.
Ténylegesen a bibliai Jordán valóban hajózható folyó volt, s hajóra volt szükség, nem pedig csónakra, hanem éppen hajóra, hogy át lehessen rajta vinni a király házát. S végül az utolsó részlet a Szent Írásból, második Makkabéus könyv, 3. fejezet, 47-től 49-ig. S elkezdődött az ütközet, s széttárta Enofán a kezét, hogy meglepje Vakhidot, de az hátrahajolt előtte, se Enofán, s a vele lévők belevetették magukat a Jordánba, s átúzták a túlsó partra. Azok pedig nem üldözték őket a Jordánon túl, s Vakhidnak aznap elesett összesen 1000 harcosa. Ez alapján a Sixtusi kápolnából, a Vatikánból származó középkori freskó alapján ítélve a Jordán ténylegesen hatalmas természeti akadály volt a Vakhid számára, amelyen való átkeléshez elvesztett 1000 harcosát. Lehet, hogy az akkori távoli bibliai időkben a Jordán, amint azt történészek állítják, mély és hajózható volt, s utána az éghajlatváltozás eredményeképpen szárad ki és vált sekélyé. Azonban a kiemelkedő szovjet tudós Nikolaj Alekszandrovics Mozorov Emberiség története című könyvében természettudományos felvilágosításként a Közel-Kelet területének a geológiai kutatásai eredményeképpen egyértelmű következtetésre jutott, hogy a világ ezen térségében semmilyen nagyszabású éghajlati változás nem volt, legalábbis a paleolit kezdete óta. Kiderült, hogy az El Kibere nevű arab folyócska, amelyet ravaszul Jordánnál kereszteltek át, s amely rendszeres kiszáradása miatt a nap által kiégetett terméketlen sivatagban a medrét váltogatja, ugyanilyen csúnyán nézett ki a kőkorszakban is. Se ezért nincs semmiféle köze ahhoz a bibliai Jordánhoz, amely a legnagyobb valószínűséggel tökéletesen más földrajzi helyen volt található. Hol kell keresnünk ezt a helyet? Forduljunk ismét az elsődleges forrásokhoz, azaz azokhoz az ábrázolásokhoz, amelyeket nekünk örökül hagytak a középkori festőművészek. Azokban az időkben, mint ismeretes, még nem volt fénykép, mozi, televízió, ezért az egyetlen egy képi bizonyítéka a történelmi eseményeknek és azoknak a helyeknek, ahol megtörténtek, a festőművészek, életkép, festők és grafikusok alkotásai voltak. Közülük nem valamennyi maradt fent napjainkig, sok ábrázolást a későbbi szerkesztők helytelenként egyszerűen megsemmisítették, de azért van, ami megőrződött. Íme például a reneszánsz korai kiemelkedő olasz festőművészének Andrea Mantegna festővászna. Az ima a Gesztmánia kertben Jeruzsálem falainál, amelyet 1455-ben festett meg a mai feltételes időszámítás szerint. Ezt a képet jelenleg a londoni Nemzeti Galéria kiállításában lehet megtekinteni. A jelenet az ismert bibliai szöveget szemlélteti. Közben odaért velük a Jézus a Gesztmániai nevű majorba, üljetek le, mondta tanítványainak, én arrébb elmegyek imádkozni. Máté evangéliuma 26. fejezet 36. vers. Még Jézus imádkozott az Úrhoz a szenvedés kegyéért, a küszöbön álló letartóztatás és keresztre feszítés előtt a tanítványai az igazak álmát aludták. Az evangéliumi Gecsemánban történt a Szent Jeruzsálem falainál. Figyeljék meg jól a tájat, ugyanaz a tenger melléki hegyes helység kiálló sziklákkal egyáltalán nem hasonlít a dombos, kiszáradt és meddő sivatagra a jelenlegi izraeli Jeruzsálem s Közel-Keleten, amely az arabok előtt az ősi idők óta El-Quds karavánja szerjájáként ismert. Ezt a két egymásra egyáltalán nem hasonlító Jeruzsálemet egyetlen egy közös részlet mégiscsak egyesíti. A kőfal. Az ókori városok az ellenséges támadásoktól hatalmas várfallal védekeztek, amint látunk is a régi képeken is, és a jelenlegi Jeruzsálemben is, de ezzel az egyezés véget is ér. Most pedig kicsit figyelmesebben nézzük meg Jeruzsálem ábrázolását Andrei Mantegna festővásznál. Mint ismeretes,
A Bibliából Jeruzsálem évezredeken keresztül számos támadásnak és rombolásnak volt kitéve, ami egyértelműen látható a Szent Város nem egyszer helyreállított várfalain. De ez még nem a legfontosabb. Nézzük meg figyelmesen a város tornyainak a csúcsait. Valamiért félholdak vannak a legfelül a tetejükön. Muzulmán félholdak Szent Jeruzsálemben. Jó vicc, gondolhatják. Tudatosan festő itt valamit biztosan összekevert. Azonban Andrea Mantegna a saját maga korában rendkívül művelt ember volt, s a udvari festő tisztességét viselte a Vatikánban. Személyesen ismerte II. Piusz római pápát, akinek a címerében szintén voltak félholdak. Ezért Andrea Mantegna keresztény festőművész nem tévedhetett azzal, hogy félholdat ábrázolt a bibliai Jeruzsálem tornyainak a csúcsán. A 15. században tudta azt, amit nekünk már sikerült elfelejteni, vagy ezt csak elfelejtették velünk, de valójában ténylegesen hol is volt található a Biblia Jeruzsálem, s miért fonódik össze vele szorosan az oszmán félhold jelképe? Forduljunk a kereszténység forrásaihoz, pontosabban az ókori jelképrendszeréhez, íme a régi keresztre feszítés. Mária az Isten anyja ábrázolásával, aki sír a keresztre feszített Jézus mellett. A fején oszmán félholdat látunk. Ugyanilyen oszmán félholdat látunk ennek a keresztre feszítésének egy másik részletén. Egyáltalán Szűz Máriának nagyon sok olyan ábrázolása van, ahol félholdon áll vagy ül. Mindez elsősorban az ókori keresztény jelképrendszer régi triászára való emlékezetből fakad. Csillag, félhold és kereszt. A csillag a betlehemi csillagot jelképezi, amely Jézus születésének az előhírnöke volt. A félhold, vagyis a cáta nem más, mint a napfogyatkozás a keresztre feszítés alatt. A kereszt pedig Jézus kivégzésének az eszköze. Az a hármas jelképrendszer az ókori Bizáncból jutott hozzánk a kereszténységbe s a pravoszláv vallásba. John Foy Jelek és jelképek című enciklopédiában az áll, hogy még a koreai középkorban, vagyis sokkal az iszlám keletkezése előtt a félholdat Bizánchoz, a jelenlegi Isztambulhoz kötötték. A bizánciak a félholdat Bizánc jelképének nyilvánították, a kereszt s félhold jelképrendszerét ugyanígy értelmezni az orosz pravoszláv könyvecskéjében. A félhold a pravoszláv kereszten nincs köze sem a muzulmán valláshoz, sem pedig a muzulmánok fölött aratott győzelemhez. A keresztek cátával, vagyis félholddal ábrázolva díszítették még a régi templomokat is. A Nagyeri Pokrova székesegyház, a Vladimir Dmitri székesegyház s mások, a félhold ősidők óta Bizánc állami jelképe, s csak 1453 után vált ez a keresztény jelkép az Oszmán Birodalom emblémájává, amikor a törökök bevették Konstantinápolyt. Kiderült, hogy Andrea Mantegna középkori festőművész ima a Gesztmánia kertben Jeruzsálem falai című képen Bizánc fővárosa van ábrázolva, Konstantinápoly, vagy más néven királyi város Cárgrád, s ugyancsak azonos az evangéliumi Jeruzsálemmel. Még egy elvitathatatlan bizonyítéka ennek a Giustianus oszlopa, amely egyértelműen látható a festővásznon a kompozíció közepén. Sok festőművész a megmaradt régi ábrázolás alapján megpróbálták helyreállítani Giustianus ezen lovas szobros oszlopát,
aki Bizánc első császára volt, mint láthatják, valamennyi oszlop meglepően hasonlítanak egymásra, s már nincs kétség afelől, hogy Andrea Mantegna középkori festőművész ima a Gesztmánia kertben Jeruzsálem falainál című képen ábrázolt város, maga Jeruzsálem Konstantinápoly, illetve királyi város Cárgrád a Boszporusz szorosnál, vagyis a középkori Bizánc fővárosa. A féhold jelképe Andronik Krisztussal volt összefüggésben. A 12. században annál az egyszerű oknál fogva, hogy a keresztfeszítés jelképe kb. Ebben az időben érkezett napfogyatkozás volt. Utána úgy fogadták el, mint holdfogyatkozást, tudományos utalás alapján éppen napfogyatkozásról volt szó. A féhold az égitest fogyatkozás jelképe volt, a Krisztus keresztfeszítés ábrázoló régi ikonokon nem véletlenül szerepel a nap, a hold és a féhold, amikor a hold ráúszik a napra. A féhold a csillaggal ismert oszmán jelkép. A csillag miért a féholddal? A rekonstrukciók szerint láthatóan az a helyzet, hogy Andronik Krisztus születése a betlehemi csillag felvillanásával volt kapcsolatos. Éppen ez a csillag került be aztán Krisztus, illetve egészében a kereszténység jelképrendszerében. Ezért tökéletesen természetes, hogy a féhold a csillaggal összefüggésbe került a királyi várossal. A rekonstrukciók helyreállítása erejénél fogva, azaz olyan várossal, ahol valamennyi időben élt, és ahol keresztre feszítették Andronik császárt, ő egyben Krisztus is, ez az időszámításunk 12. századában volt. Innen származott és fejlődött ki a későbbi jelképrendszer, amelyeket a templomaikon látunk. Ez a jelkép olyan keresztény kereszt, amely alatt féhold található. Ez nyilvánvalóan elsődleges jelkép alakváltozata, féhold csillaggal és kereszttel. A kereszt átalakult csillaggá, és a csillag pedig kereszté, és különböző változatai ennek a jelképnek fennmaradtak a napjainkig a kereszténység jelképrendszerében. Most már érthető, hogy hol is található valójában a bibliai Jeruzsálem? A Boszporuszi szoros partján a Fekete-tenger és a Márván-tenger közötti hegyek és kiálló sziklás csúcsok között, amelyeket vad és bolya növényzet borít. A Boszporusz pedig a szűk helyen az Aranyszarv-öbölben minősül annak a bizonyos Jordánnak, folyóvíznek, amelynek egy sziklás partja van, s amelyekben keresztelő Szent János megkeresztelte Jézust. Természetesen ezt ma egyáltalán nem egyszerű elhinni. Könnyen elhinni azt a mítoszt, amelyet a történelem hamisítői gondolnak ki a politikai és pénzügyi megfontolásokból, amelyek később a világ egész keresztény közösségét megtévesztették. Szent Jeruzsálemet nem csak egyedül Andrea Mantegna ábrázolja ilyennek. Számos középkori metszeten és miniatúrán Jeruzsálem részletesen szerepel, hegyvidéki tengermelléki táj, s féholdak a város tornyain és hatalmas várfal veszi körül. Jeruzsálem ezen régi metszetein pedig Salamon temploma kupolájának tetején legfelül bizánci féhold van. A hivatalos történelem többek között a Biblia is egyszer sem tesz említést a féholdakról a júdeai Szent Emlékhely kupoláján. Lehet, hogy a muzulmánok gyalázták meg így a legendás zsidó templomot, amikor elfoglalták. Íme ez szerepelt az enciklopédiában, ennek csak kapcsán Dávid király itt áldozó oltárt állított fel, s későbbiekben fia Salamon pedig időszámításunk előtt 960-ban felhúzta az első templomot, amelyet időszámítás előtt 586-ban Nabukadnezár babiloni király lerombolt. Miután a perzsák elfoglalták Babilont, a zsidók visszatértek a fogságból, s felépítették második templomot, amely több mint 400 évig létezett, amelyet Heródes király időszámításunkban 34-ben teljesen átépítetett.
A jeruzsálemi templom, amely az egyik legnagyszerűbb épület volt a maga idejében, Jeruzsálem jelképévé vált, a nagyságának és hatalmának megtestesülése, a legnagyobb zsidó szent helyet Titus római császár időszámításunk 70-ben teljesen leromboltatta. Mint látják, itt egy szó sem esik arról, hogy a muzulmánok meggyalázták volna Salamon templomát, azaz a kupolájáról nem iszlám, hanem bizánci félholdat tettek fel, ami újabb alkalommal tanúskodik arról, hogy Jeruzsálem és Konstantinápoly azonos. Ezen a középkori metszeten pedig azzal a pillanat van ábrázolva, amikor bevonult Jézus szomárcsikon Jeruzsálembe. A Szentváros bejáratai kapuján szintén bizánci félhold van ábrázolva, ugyanolyan, mint Salamon templom bejáratai kapujánál, abból tívén és jobb kéz felül mellette álló torony, így természetesen semmilyen iszlám nyom sem jöhet szóba, mivel Krisztus életében ilyen vallásnak még csak a gondolata sem volt. Azaz, ezek a félholdak bizánciak, a Szent Város pedig, ahova Jézus utazik be, Jeruzsálem, a királyi város, Cárgrád, illetve Konstantinápoly a Boszporusznál. Ugyanolyan bizánci félhold lehetett látni egyébként a Szarvas Mózes metszetén is, a régi kéziratos nyugat-európai Bibliában is, és fivére Áron köpenyén is, híres Karini Bibliában is. Ez a köpeny akárcsak a többi templom erekje, ami a Szentírásban lévő bizonyíték, maga az Úristen ajándékozta a Mózesnek, s együtt őrizték a kürtökkel együtt a fridládában. Még egy érdekes metszet az Úr sírja templomának az ábrázolásával Jeruzsálembe. Ennek a templomnak a kupoláján ugyanaz a bizánci félhold van ábrázolva. Kiderül, hogy eredetileg ez a keresztény szent hely Jeruzsálem Konstantinápolyba épült a Boszporusznál. A hivatalos történelemből ismert, hogy a Bizánc régi címere a kétfejű sas volt, amelyet a későbbiekben, miután a törökök elfoglalták Konstantinápolyt, az oroszországi birodalom jelképe lett. Ez a címer Oroszországban legelőször a 15. században jelent meg, amikor harmadik Nagy Iván Vasiljevics moszkvai nagyfejedelem elvette feleségül Konstantin Pallog, az utolsó bizánci császár unokatestvérét, Szófiát, Zóját, azonban a történészek azt állítják ezzel együtt, hogy a kétfejű sas egyidejűleg még a római birodalom jelképe is volt, de a 13. században, amint az előttünk ismert, ez a jelkép átkerül Bizánchoz, és a birodalom fővárosa már nem Róma lesz, hanem Konstantinápoly. A mi kronológiánk, az új kronológia szerint a kétfejű sas az egységes birodalom jelképe, amelynek két központja volt, Moszkva és Isztambul, és ez a jelkép nem azt mutatta, hogy a birodalomnak mintegy két feje volt. Jeruzsálem ezen régi város térképén fel van tüntetve Jézus Krisztus keresztútja, amelyet letartóztatása helyszínétől, a Gesztmánia kerttől a Golgotáig tett meg, Poncius Pilátus prokurátor háza, ahová az őrök vitték Krisztus kihallgatásra, pompás udvari épületként van megjelölve a várostérképen, amelyek csúcsán két oldalról bizánci állam címere, a kétfejű sas díszítik. Sebben nincs semmi meglepő. Poncius Pilátus bizánci állami hivatalnoka volt, ezért az ottomán feltétlen jelent kellett legyen a birodalom jelképrendszer. De mivel a dolog, amint azt mi ma azt tudjuk, nem a mai izrael-palesztinai Jeruzsálemben, azaz El-Kudzban történt, hanem Jeruzsálem Konstantinápolyban, illetve királyi Cárgrád városában, Boszporusznál, így a kétfejű sosok Pilátus palotájának tornyain teljesen megfelel annak a helynek, ahol ténylegesen is élt és hirdette az igét Jézus Krisztus.
Ugyanitt ez alapján, a miniatúra alapján ítélve tartóztatták le és vitték kihallgatásra Poncius Pilátushoz, mielőtt keresztre feszítették volna a Golgotán. Mellesleg a középkorban az emberek függetlenül a társadalomban betöltött helyzetüktől még nem rendelkeztek családnévvel. Csak keresztnevük volt és becenevük. Például Makedónia Sándor, Dóni Dimitri, Névai Sándor, Rettegett Iván, Nagy Károly, stb. Ezért Pilátusnak is volt beceneve, Poncius. Mint ismeretes, a Pontusnak abban az időben Fekete-tengert Mare Nigrum nevezték latinul, vagyis a mai nyelvre lefordítva Poncius Pilátus egyszerűen Fekete-tengeri Pilátus volt, s ezt a becenevet az életének tevékenysége alapján kapta. Mint ismeretes, Konstantinápoly a Boszporusznál volt, a Fekete-tenger és a Márván-tenger között. Ezen a nyugat-európai kézzel írott könyvből származó miniatúrán van ábrázolva Poncius Pilátus bírósága Jézus Krisztussal a keresztlefeszítés előtt. A cselekmény a bibliai Jeruzsálemben zajlik, Poncius Pilátus, amint az illendő a prokurátori trónon ül a bizánci címer alatt, amelyen a kétfejű sas van. A miniatúrán lévő összes személyiség, amint kell, középkori ruhákban vannak öltözve, nem pedig ószövetségi kaftánban. Ezen a régi miniatúrán pedig Konstantinápoly meglehetősen hasonlít a bibliai Jeruzsálemre. Ha összehasonlítjuk Andrei Mantegra Ima a Gesztemániai kertben Jeruzsálem falainál című festményével, akkor nagyon sok közös dolgot lehet találni. Ugyanaz a hegyvidéki és tengermellékleti táj, kiálló sziklák, ugyanazok a hatalmas várfalak, ugyanaz a hegyi folyó, Boszporuszosi szoros, amely körbeveszi a várost, a várfalakon, amelyeket a miniatúra ábrázol, egyértelműen látható Jeruzsálem-Konstantinápoly, illetve királyi város jelképrendszere, kétfejű sas a bizánci birodalom korona alatt, és keresztény kereszt vörös háttérként, amely 4 félhold szegélyez. Van még egy részlet, amely összeköti ezt a két ábrázolást. Oszlop rajta Giustianus bizánci császár lovas szobra, s a képen és miniatúrán jól látható, mint egy a középkori Jeruzsálem, a királyi város Szárgrád, illetve Konstantinápoly névjegykártyájának minősül. Ezen az ismert régi ikonon is, amelyet a 15. század elején festett Theophán, a görög Szent Szófia székesegyház mellett Giustianus, ugyanolyan oszlopa szerepel, amely abban az időben a festőművész számára Jeruzsálem-Konstantinápoly jelképe volt. Madaba, jordániai városban Szent György keresztény görög templomában található a Szent Föld térképének padló mozaikja. Állítólag a 6. században készítették, de csak 1884-ben fedezték fel ennek a templomnak az építésekor. A térkép egyik megmaradt töredékén láthatjuk Jeruzsálem városának térképét. Elsőként Giustianus ugyanolyan oszlopa ötlik a szemünkben, amelyeket a középkori művészek egyik legfontosabb építészeti részletként hangsúlyozott, amelyek nem szokványos a jelentősége az ókori Jeruzsálem szempontjában. Van-e valami hasonló a jelenlegi Jeruzsálemben, El-Kuc Izraelben, vagy valamilyen visszaemlékezések erre az emlékműve a Bibliában, vagy írásos anyagban? Természetesen nincs, mivel a nem nagy arab helységben, El-Kucban sohasem volt semmi hasonló. Nézzük meg még egyszer nagyon figyelmesen Jeruzsálem városának a térképét a régi mozaik térképen. Ezen feltételes ábrázolás minden primitívsége és pontatlansága ellenére is mégiscsak egyértelműen látjuk a város építményeket kétoldalú cseréptetőkkel. Most pedig nézzük meg a bibliai Jeruzsálem makettjét, találják meg itt ezeket a kétoldalú cseréptetőket.
Főleg zárt cserepeket ilyen anyag akkoriban egyáltalán nem is létezett, de a lényeg tulajdonképpen nem is ebben van. A közel-keleten a városi épületeken nem használnak zárt tetőket, amelyekről lefolyik a földre a nagyon értékes esővíz, amelynek az ára itt ténylegesen aranyban mérhető. A házak a kupolaszerű és lapos tetői úgy vannak megépítve, hogy a víz az esős időszakban összegyűlik bennük, és csatornaköveken keresztül külön vízgyűjtőkbe folyik. Azaz, a mozaik térképen nem az arab El-Quds Kavarán Szeráj van ábrázolva, hanem Jeruzsálem város, a királyváros Cárgrád, illetve Konstantinápoly a Boszporusznál, Giustianus oszlopával és lapos cseréptetős házak, amely egész Európában megjelentek már a 12. században. Ezzel kapcsolatban érdekes Jean Fouquet Jericho trombiták című könyv miniatúrájának Joseph Flavius Júdeai régiség című könyvéből, amelyet 1460-ban festett. A témaválasztása történet arról szól, hogy Izrael népe, amely élén José állt, hogyan vette be Jericho városát. Az izraeliek olyan hangosan fújták a trombitájukat, hogy a várfalak csodás módon maguktól leromboltak. De nem is ebben van a lényeg. Nézzük meg figyelmesen a két részes cseréptetőket a kéményekkel és fal alkalmatosságokkal a baloldali ház homlokzatán. Semmi hasonlót nem találnak ma Jerikóban, sem Közel-Keleten. A táj pedig, amelynek hátterében Jordán folyó van, régi miniatúrán az európai Fekete-tenger melléki földek környékére jellegzetes emlékeztet a Duna folyó mellett, sokkal később a 19. században a festőművészek a jelenlegi történészek szemszögéből elkezdték már a helyesen ábrázolni Jerikót, áthelyezve Palesztinával a Közel-Keletre. De valójában hol is volt található a bibliai Jerikó? Ázsiában, vagy pedig Európában? Nézzük meg egy másik töredéket Szentföld mozaik képéről. Jeruzsálem mellett a Galileai tengert látjuk András apostol halászhajóval. A tengerből kifolyik a Jordán, amelyben szó szerint hemzsegnek a halak. Milyen tenger és folyó található ma Jeruzsálemben, El-Quds környékén, Izraelben? Semmilyen sem. De ha figyelembe vesszük a mozaik képet feltételes nagyságrendjét, akkor az lehet, hogy a Holtenger, amely valójában sóstó, amelynek az arab neve Bat-Lut, s a szerény folyócska El-Kibere, amelyet ravaszul átkereszteltek Jordánnál. Azonban a Holtenger, mint ismeretes, nincsen hal és soha nem is volt. Ezért Péternek és Andrásnak első apostolként a halászhajókkal ott egyszerűen nincs semmi keresnivalójuk, de ha a mozaik kitérkép Jeruzsálem Konstantinápoly várost ábrázolja, akkor minden maga helyére kerül. A tenger Péter és András apostol halászhajóval nem más, mint a Márván-tenger, a haltól hemzsegő folyó pedig a boszporisi tengerszoros. Ha figyelmesen megnézzük a folyó torkolatát a mozaik térképen, akkor ott látható az aranyszarvöböl is, amelynek a szűk helye valójában a bizonyos bibliai Jordán volt, amelyben keresztelő Szent János megkeresztelte Jézust. Nézzék meg, hogy mennyire meglepően hasonlít a régi mozaik térkép töredéke a jelenlegi Isztambul, korábban Jeruzsálem Konstantinápoly műhold felvételeire. Még az aranyszarv öböl helye s a folyómedrek vonala is eszményen egybeesik. Apropó,
Az aranyszarvas-öböllel kapcsolatban Konstantinápoly régi térképein s város térképein az öböl torkolatában mindig ábrázoltak vasláncot, amelyeket különleges eszközökkel feszítettek ki, hogy ezáltal ne engedjék meg az ellenséges hajóknak, hogy megközelítsék a város kikötőit. Ennek a láncnak a töredékét mind a mai napig meg lehet tekinteni az Askeri Múzeum kiállításán a jelenlegi Isztambulban. S ha emlékszünk a középkorú történelemre, akkor ennek az akkori időben leküzdhetetlen akadálynak köszönhetően Oleg orosz fejedelem harcosainak, akik ostromolták Konstantinápolyt, s akik felfüggesztették pajzsaikat a királyi város kapujára, a saját hajóikat saját maguknak kellett vontatniuk kötéllel a szárazföldön, kerekeken görgetve, hogy megközelítsék a várost, hogy elfoglalják. Utána a történet a hajókkal megismétlődött Konstantinápoly török ostroma során is 1453-ban. Saját hajóikat nekik is saját maguknak kellett vontatniuk kötéllel a szárazföldön, kerekenken görgetve. Ezt a legendás láncot lehet látni régi metszeteken is. Ezen az egyedülálló középkori metszeten pedig nagy hajót látunk a bibliai Jeruzsálem kikötőjében. Mivel Jeruzsálemben El-Kuc kikötni tenger hiányából lehetetlen, a régi metszeten, amint azt kell, Jeruzsálem Konstantinápolyban van ábrázolva az aranyszarv-öbölben. Sok régi festészeti alkotás és templomi falfreskón Krisztus keresztre feszítése tárgykörében az Evangéliumon Golgotai hegy Jeruzsálem falai mögött található magas, sziklás hegyeket a háttérben, és azokat borító vad és bolya növényzettel, s tengeröböl vagy tengersoros tükörsima felületeivel, amelyen hajók úsznak, ábrázolnak. A jelenlegi izraeli Jeruzsálem, amelynek a régi neve El-Kuc volt, köves, száraz, fennsíkon található, így semmiféle sziklás hegyek, s azokat borító vagy buja növényzet nincs körülötte. Nincs hajózható tengerőből sem, amelynek a partján a bibliai Jeruzsálem elvileg kellene, hogy álljon. Itt a közelben egyáltalán nincs semmilyen víz sem, soha nem is volt ott. Sőt, még a kerítés és a városfal is, amelyet ma úgy hívnak, hogy Kidron völgy, sohasem lehetett a bibliai Kidron folyó medre, mivel folyónak nincs honnan keletkeznie. Az a domb, amelyen a régi Jeruzsálem áll, a legmagasabb pont a környező tájban. Azon kívül régóta ismert, hogy a középkorban az összes nagyobb kulturális és kereskedelmi központok hajózható folyók vagy tengerek partján épültek. Repülőgépek, vonatok, gépkocsik akkor még nem voltak, s több milliónyi zarándok a szent helyekre kényelmes és akkori időkben biztonságos tengeri úton kellett, hogy eljussanak. Ezért az építők által magas kőfallal elkerített arab El-Kuc karavánszeráj, amely a sivatagban az Egyiptomból Mezopotámiába és Kis-Ázsiába vezető úton van, mindössze átrakodó hely volt a teve karavánok számára, akik meg voltak rakva sóval, fügével, s ebből az okból középkorban sohasem lehetett a világ kulturális és lelki központja. És még egy súlyos év, amely bizonyítja lehetetlenségét annak, hogy az arab El-Kuc város a bibliai Jeruzsálem lett régen. A zarándokoknak nem csak hogy gyalog vagy tevéken kellett eljutniuk a földközi tenger partvidékén több mint 60 kilométeres köves sivatagi úton, hogy ami abban az időben néhány napot vett igénybe, enniük is kellett még valamit is inniuk. Állat a terméketlen s víz nélküli El-Kuc környékén, a tevéken és a szamarakon kívül gyakorlatilag nem volt. Ott egyszerűen nem volt mit enniük. Az összes szerény növényzet az esős évszak után kiszáradt egy hónapon belül, de az állatoknak is kellett adni valamit inni. Víz pedig ezeken a helyeken azokban az időkben mindig drága kincs volt, aranyba mérték az árát. Nem jutott nem csak az állatoknak, hanem El-Kuc lakosainak sem, nem szólva több ezernyi zarándokról, kiket többek közt valamivel meg is kellett etetni.
Ezzel kapcsolatban kérdés merült fel, vajon volt-e az ókori Jeruzsálemben El-Quds, mely a víz nélküli köv és hegyi magaslatokon terült el, 840 méter magasságban, a tengerszint fölött, tengerparti vidék és a Jordán folyó völgye között olyan édesvízi forrás, amely ki tudta volna elégíteni a nap mint nap odaérkező zorádnok tömeg szükségleteit. A történészek azt állítják, hogy a domb lábánál, amely régi Jeruzsálem állt, valamikor forrás volt, amelyből a sziklából kivált csatornán át a víz magától folyt a városba. Érdekes, hogy milyen módon tudott megjelenni a forrás a víz nélküli sivatagban, 840 méteres magasságban a tengerszint fölött. Soha tűnt mára. Lehet, hogy ez a sziklából kivált alagút csak titkos járót volt, amelyen keresztül a városlakók kijárhattak az ostromlott városból. Az izraeli régészek az óváros területén nem nagy föld alatti víztárolók nyomait találták meg, amelyek csak azon házokból élő családok szükségleteit tudták kielegíteni, amelyek alá voltak építve. Nem régen találtak egy föld alatti víztárolót, amelynek térfogata 250 köbméter volt. Nem messze Salamon templom feltételezett helyétől, de milyen célt szolgált ez a víztározó? A régészek csak nem sikerült kideríteni. Mivel semmiféle vízvezetéket oda nem fedeztek fel, s ha ez ciszterna volt, azaz ivóvíz számára, akkor legnagyobb valószínűség szerint csak kézben vitt korsóval lehetett megtölteni.